Magyarország ki fog tartani a békepolitika mellett, és örül, hogy Szlovákia is a béke hangján beszél, jelentette ki Orbán Viktor, miután hétfőn fogadta Peter Pellegrinit, a szlovák parlament elnökét. A miniszterelnök hangsúlyozta, a legfontosabb kérdés ma a béke, ugyanakkor Európa a háború nyelvét beszéli. Orbán Viktor kiemelte, egyetértettek abban is, hogy fontosnak tartják a szuverenitást, vagyis nemet mondanak arra a törekvésre, amellyel Brüsszel elvenné a tagállamok vétójogát. Orbán Viktor a Karmelita kolostorban fogadta délután Peter Pellegrinit. A miniszterelnök és a szlovák parlament elnöke egyebek mellett a két ország kapcsolatáról, az orosz-ukrán háborúról, a migrációról, az energetikai együttműködésről és a szuverenitásról tárgyalt. Szlovákia nem akar tranzitországgá válni, ezért Magyarország, ahogy eddig, ezután is számíthat Pozsonyra az illegális bevándorlás megállításában, közölte Peter Pellegrini. A szlovák parlament elnöke hangsúlyozta, Szlovákiának is fontos a szuverenitás, ezért nemet mond arra a brüsszeli törekvésre, amely megfosztaná a vétójogtól a tagállamokat. Azt is elmondhatom, hogy Szlovákia kisországként sohasem fog egyetérteni a vétójog megvonásával. És örömömre szolgál, hogy Magyarország támogatását is a magunkénak tudhatjuk. A musím povedať a potvrdiť aj tu pred vami, pán premiér, že Slovenská republika rozhodla, že na Ukrajinu za akýchkoľvek podmienok nepošle ani jedného slovenského vojáka. És itt ön előtt, miniszterelnök úr, még egyszer azt is szeretném megerősíteni, hogy Szlovákia úgy döntött, nem küld katonát Ukrajnába a háborúba. Peter Pellegrini hangsúlyozta, Magyarországhoz hasonlóan Szlovákia is azt az álláspontot képviseli, hogy a vérontás megakadályozásának egyetlen módja a béketárgyalások megkezdése. A legfontosabb kérdés ma a béke. A magyarok aggodalommal figyelik, hogy százezrek halnak meg, válnak özveggyé, és sok százezer gyermek lesz árva a háború miatt, mondta Orbán Viktor. A miniszterelnök hangsúlyozta, Magyarország ki fog tartani a béke mellett, és örül, hogy Szlovákia is a béke hangján beszél. Egész Európa a háború nyelvét beszéli. Celá Európa inak hovorí jazykom. És nem látjuk, hol van ennek a háborúnak a vége. A vôbec nevidíme, kde je koniec tejto vojny. Ez itt van a mi szomszédunkban. A prebieha táto vojna na našich hraniciach. Szóval mi keressük a békeszerető barátokat. Čiže my hľadáme takých priateľov, ktorí taktiež milujú mier. És nagyon örülök annak, hogy Magyarország mellett Szlovákia is a béke hangján beszél. A som nesmierne rád, že popri Maďarsku aj Slovenská republika hovorí jazykom mieru. És biztosítottam az elnök urat, hogy Magyarország ki fog tartani a békepolitika mellett. A ja som pána predsedu ubezpečil o tom, že Maďarsko vytrvá pri mierovej politike. És szeretném, hogyha együtt tudnánk dolgozni a béke érdekében. Orbán Viktor azt is leszögezte, hogy a jószomszédi kapcsolatok a veszélyek korában felértékelődnek, ezért Magyarország mindent megtesz, hogy fenntartsa ezt Szlovákiával.